Nagy Imre beszél, a Magyar Népköztársaság miniszter tanácsának elnöke. Ma hajnalban a szovjet csapatok támadást indítottak fővárosunk ellen, azzal a nyilvánvaló szándékkal, hogy megdöntsék a törvényes magyar demokratikus kormányt. Csapataink harcban állnak. A kormány a helyén van. Ezt közlöm az ország népével és a világ közvéleményével. Hely Rádió Kossuth, Budapest. Imre Nagy miniszterpräsident des Ungarischen Volksrepublik hat heute Morgen folgendes mitgeteilt. Hier spricht Imre Nagy, Ministerpräsident des Ungarischen Volksrepublik. Heute frühmorgen haben die sowjetischen Truppen den ungarischen Hauptstadt angegriffen. Mit dem offensichtlichen Zwecke, die gesetzliche Regierung Ungarn zu stürzen. Unsere Truppen stehen im Kampfe. Die Regierung steht an seinem Post. Das gebe ich dem Volke des Landes und der Öffentlichkeit der Welt bekannt. Ma 66 éve hangzott el Nagy Imre legendás beszéde arról, hogy hát felülvizsgálta a digi szerepét az államszocialista rezsimnek a működésében, és hát letette a garast a nemzeti függetlenség mellett. Én nem gondolom, hogy ettől Nagy Imre antikommunistává vált volna, vagy nem maradt volna kommunista, de hogy nem az a moszkovita kommunista, aki addig volt, hanem egy nemzeti függetlenségben gondolkodó kommunista, mondjuk úgy Josip Broz Titóra leginkább emlékeztető kommunistává vált, annak ez a dokumentum, ez cáfolhatatlan igazolását kínálja. Hát a magyar történelem egyik legtragikusabb pillanata és legtragikusabb szózata önmagában mindig a kevés annyira tragikus van, mint amikor egy ország miniszterelnöke a világ közvéleményéhez szól, ez mindig a mélypontot jelzi, amikor már csak a világ közvéleményébe vetjük egyedüli hitünket, és hát tudjuk, hogy ez mire volt elég, ugye a T-55-ös tankokkal szemben, amelyek itt hát végig tapostak Budapesten, és hát vérbe taposták ezt a függetlenségi harcot. Lényegében azt láthatjuk, hogy a népfelkelésből valóban forradalom lett, és ez majd egy függetlenségi harcá változott át, és a 20. századi magyar történelem talán egyik világtörténelmi rangú eseménye volt 1956, ahol mindenki valahol megigazult. Goethének van az a mondása a Faustban, hogy a lélek mélyén van egy ősi szikra, ami az igaz embert az igaz útra hajtja, és amikor vannak ezek a határhelyzetek, amikor nagyon egyértelműen kell választani, akkor kiderül, ugye ezt a magyar úgy fogalmazza meg, hogy amikor elválik a szaramájtól, itt valóban az történt, 1956. október 23-a után egy ilyen helyzet volt. És itt Nagy Imre, akinek hát ennyien szóval problémás úgy az egész pályafutása. A begyűjtésügyi miniszterségétől kezdve, tehát számos olyan pontja van, ahol okkal lehet kritizálni Nagy Imre tevékenységét, de lássuk be, hogy 1953-tól kiasználva vagy adott kedvező külpolitikai fordulatot, az azt jelentette, hogy a Szovjetunióban egy hatalmi harc kezdődött Sztálin halála után. És egyáltalán lezárult a sztálinizmus. És az az érdekes helyzet, hogy Lavrentyi Beria, aki az NKVD-nek volt a vezetője, ő még a liberálisabb szárnyhoz tartozott, és éppenséggel Rákosival szemben ugye Nagy Imrét támogatták, és Nagy Imre egész karaktere az nagyon illett ha már a néplélekről van szó. Tehát ahogy a magyar elképzeli a becsületes magyar és a politikust, tehát Nagy Imre egész karaktere a bajusszal, tehát az a gazda, az adomázó gazdára emlékeztetett, és vessük össze, tehát a gyomorbajos Gerő, aki hát a virágeltárs gyakorlatilag a tanúból, tehát akinek mákszemnyi gyomra van, mert tékeskedik, és állandóan ég a gyomra, és csak csipeget falatokból, akkor Éva József, a drótkeretes szemüvegű ideológus, hát vagy Rákosi Mátyás, még Rákosi volt a leginkább emberi ezek közül, a figurák közül, mert velük szemben Nagy Imre okkal keltett reményeket. Ne hallgassuk el, hogy ezek mind zsidók voltak ellentétben Nagy Imrével. Igen, ez Beriának fontos szempont volt, mondta is, hogy Magyarországnak nem kell többé zsidó király, ezt így közölte Rákosi Mátyással. Igen, és hát ugye itt annak is fontos szerepe van, hogy Nagy Imre amellett, hogy ezt a magyar gazdát szállította, amellett ő moszkovita volt. Hát ugye a kommunista mozgalomnak három nagy
meghatározó szárnya létezett. Az egyik az a spanyolos, ugye a spanyol polgárháborúban nyilván a köztársasági oldalon szolgáló kommunisták, amilyen mondjuk Marosán volt, aki akkor még szocdem volt egyébként, még nem volt kommunista. Münich Ferenc is Gerő Ernő. Igen. Akkor a moszkoviták, amilyen például a teljes négyes fogat volt, ide tartozik Nagy Imre is, és a harmadik, ugye a legkevesebben ők voltak, akik illegalitásban Magyarországon bujkáltak hamis papírokkal, és szervezték a föld alatti mozgalmat. Kádár például erre példa. Tehát itt a bizalmi státusz vonatkozásában nem volt mindegy. És amellett, hogy Nagy Imre lehetett Rákosinak kvázi az utódja, vagy lett kijelölve Moszkvában, ahhoz bizony hozzátartozott az is, hogy ő megbízható elvtárs volt, ő moszkovita volt, ő rá lehetett építeni egy bizalmi alappal. Na most ez azért egy érdekes kérdés, és szerintem azért hadd vessük fel ezt a kérdést, hogy most forradalom, tényleg forradalom volt 1956, mert mára ez egy ilyen közakarat, és tulajdonképpen a rendszerváltást követő néhány év alatt lezajlott ez a közvita, vagy ez a társadalmi vita, hogy ez most forradalom volt, azt azért elvetette a magyar társadalom, meg a magyar értelmiség is, vagy a történész elit is, hogy ez ellenforradalom lett volna. De hogy ez forradalom vagy népfelkelés volt, itt a döntő kérdés az, hogy a társadalmi rend megváltoztatására vonatkozott ez a népmozgalom, vagy pedig egyszerűen csak egy nemzeti függetlenségi mozgalom volt. Hogyha itt arról az volt a kérdés, hogy Magyarország Moszkvától függetlenedjen-e, és saját úton járjon-e a szocializmus építésében, akkor ez nem forradalom volt, akkor ez egy népfelkelés volt. Ha viszont ez tényleg a társadalmi rendszer megváltoztatására vonatkozott, tehát több pártrendszer, szabad választások, és így tovább, akkor ez bizonyosan egy forradalom volt. Na most itt a döntő kérdés az, hogy ki az élcsapat, kikből vezetjük le a mozgalomnak a szerepét, a jellegét, az identitását. Hogyha ezt Nagy Imréből vezetjük le, vagy a Korvin közparancsnokából, aki Angyal István volt, vezetjük ezt le, akkor ez bizonyára egy népfelkelés, mert ők kommunisták. És nem lettek ők attól demokraták, hogy 56-ban a szovjetek ellen harcoltak, ők a maguk útján akarták a néphatalmat építeni, nem a Moszkva leíratai, nem a Moszkva utasításai, meg tervutasításai mentén. De ha Pongrácz Gergelyből vezetjük le ugyanezt, de ha Potyka bácsiból vezetjük le ugyanezt, és azért itt még egy jó pár nevet lehetne említeni, egy hosszú sort, akkor ez forradalom volt, mert ők tényleg föl akarták számolni az államszocialista rendszert. Na itt ez egy fontos kérdés. Kikből vezetjük le a népmozgalomnak a megítélését? És hát itt nem volt annyi ideje ennek a eseménysornak, hogy amit a sajnálatos októberi eseményeknek neveztek nagyon sokáig, amíg nem jött az ellenforradalom, majd ugye Pozsony Imre volt az, aki 1989-ben végül egyébként lenyúlva a Berend Iván, Ormos Mária és mások által vezetett történész csoportnak a szakértését bejelentette a Magyar Rádióban, hogy hát ez egy népfelkelés volt. Pozsgai ezzel lapozta meg azt a népszerűséget, ami miatt ő eséllyel indult volna egy köztársasági elnök választáson. De igazából... De aztán nagyon hamar követte ezt az a közfelkiáltás, hogy forradalom. És ezt mindenki hinni, elfogadni akarta, mert a forradalom az jobban beleillett a magyar népnek az önképébe, a magyar nép óhajtásával találkozott, hogy így gondoljon önmagára, és ez gyakorlatilag történészi vita lefolytatása nélkül ment át ez a közgondolkodásba, hogy forradalom. Mert egy identitás alapon választották meg ezt a kifejezést, és nem szakmai alapon. Uh-huh. Egyébként tényleg, hát most a társadalmi formáció szempontból itt a tulajdonviszonyokat nem akarta érinteni. Tehát nem volt olyan program, amely például mondjuk privatizálni szerette volna az államosított üzemeket. Köztulajdonban gondolkoztak, legfeljebb a munkástanácsoknak nagyobb szerepet szántak volna jugoszláv mintára. Tehát ez a harmadik utas önigazgatói szocializmus került volna előtérbe, ami párosulhat egy politikai pluralizmussal, ezért alakultak újra a pártok. Na jó, de a politikai pluralizmus az már a rendszernek a
felszámolása irányába mutat. A több pártrendszer az már az államszocialista rezsim felszámolásának az irányába mutat. Tehát, hogyha ha abból indulunk ki, hogy itt megalakultak a pártok, ha abból indulunk ki, hogy itt olyan alulról jövő társadalmi, politikai mozgás indult be, aminek például Kétli Anna, aminek például Bibó István fontos alakjai voltak, ha belőlük, az ő személyükből, meg az ő szándékaikból, demokratikus szándékaikból vezetjük le a népmozgalom megítélését, akkor ez bizonyára forradalom volt. Így kell látnunk ezt. De ha Nagy Imréből, meg Nagy Imrének a mártírtársaiból, Maléterből és a többiekből, akkor alig ha volt az. Nincs ebben elbújva az az állandó ketté polarizálódás, ami jellemez minket? Tehát, hogy akár 56-ban vizsgálnák, vagy neveznék ezt meg, akár 89-ben, hogy azért a posgai felől, aki így MSZMP-ből lók ki, persze, hogy inkább népfelkelésnek mondom, de hogy akarunk mi itt rendszer cserélni, csak elitet. Míg a rendszerváltók szemszögéből meg fontos kijelenteni azt, hogy itt fordulat következik, és ugye 56 egy szimbólum, amit a 89-hez fel tudtak használni, ezért fontos leszögezni, hogy itt most mi változást akarunk, és ezért úgy fejezzük ki az emlékezésünket 1956-ra, hogy már akkor is azt akartuk, sőt, amennyiben az forradalom volt, akkor azt akkor is mi akartuk, és a kommunisták nem akarták, amennyiben népfelkelés, akkor ugye hát így meg kell osztoznunk. Az akkor egy szupertökös mondás volt a Posgainak a részéről. Persze ez hozzátartozik, hogy az egy államminiszter mondja, az azért mennyire tökös, vagy hát most fölülről mondják, akárhogy is. De akkor az a mondás, amikor minden kétséget kizáróan az volt az MSZMP álláspontja, hogy ez egy ellenforradalom volt, ahogy Berec fogalmazott, tollal és fegyverrel. Ehhez képest az a mondás, hogy népfelkelés, az egy nagyon tökös kijelentés volt akkor, sokan össze is rezzentek ettől, de aztán fél órán belül jött a konszenzus, hogy ez forradalom volt, és az, hogy ez népfelkelés, már el sem hangzott, már az MSZP-sek, már a reformkommunisták sem házaltak ezzel a kifejezéssel, hogy népfelkelés, hanem ez teljesen átment, a teljes magyar elit úgy referált róla, hogy forradalom. Itt azért mennyire volt tökös kijelentés, tehát ez a történészbizottság alapvetően MSZMP-KB központi bizottsági tagokból állt, mint például Ormos Mária. Tehát a vezető pártörténészek nem nevezném, mert kiváló történészek voltak, ugyanakkor viszont pártagok voltak. Tehát ők jutottak egy szakmai konszenzusra, amit a Posgai magáével vett, és így a Posgai úgy lépett fel a nyilvánosság előtt, mint hogyha ő mondta volna meg. Hasonló, mint Orbán Viktor beszéde Nagy Imre uratemetésén. Pontosan. Amikor egyébként a diplomácia egyeztetésekben, a politikai háttérben már minden afelé haladt, hogy a szovjet csapatok ki fognak vonulni egyébként. És ő megrendezte, akkor Orbán megrendezte ennek a média eseményét. Itt is már átment az, már konszenzus volt a reformkommunisták körében afelől, hogy ez nem ellenforradalom, és akkor ő kiállt, de ne felejtsük el, hogy Posgai köztársasági elnök akart lenni, és ugye volt a négy igenes népszavazás, ha az ott egy nem és három igen lett volna, ami nagyon közel volt, nagyon rezgett a léc, akkor Magyarország nem parlamentáris köztársasággá, hanem prezidenciális köztársasággá alakul, akkor ebben az esetben az elnöki hatalom lett volna túlsúlyos, és nem a parlament, és akkor ebben az esetben a nép közvetlenül választotta volna a köztársasági elnököt francia mintára, és minden bizonnyal Posgai Imre lett volna Magyarországnak a következő vezetője, kvázi aki az 1994-es posztkommunista fordulat már 1990-ben megtörténik. Itt fontos az, hogy Nagy Imre nem vezette ezt a forradalmat. Tehát őt valóban a forradalmi tömeg emelte az ország élére, mert 1953-1954-ben ugye miniszterelnökként egy együlés következett be, és kialakult a Nagy Imre kultusz, mind az értelmiség, mind alapvetően ugye a munkások körében. Ugye Nagy Imre csalódást is okozott, amikor a forradalmi tömeg Nagy Imrét követelte a Kossuth téren, mire Nagy Imre kiszólta az erkélyről, és eltársoknak nevezte a lent összegyűlt tüntetőket. Az egész 56 is arra példa, amire 1918, amire Károly Mihály népszerűsége, hogy ezt Jászlóczkára úgy fogalmazta meg, hogy a forradalmakat nem vezetik,
hanem a forradalmak idején ilyen mágneses mezők keletkeznek, a tömeg hangulat lesz egyébként úrrá, és adott esetben a tömeg hangulat, meg a tömeg ereje a forradalom élére emelhet szimbolikussá váló figurákat, de az igazi forradalmakat nem lehet vezetni. És 1956-ban se vezették. Akárhogy is, Nagy Imre felnőtt a történelmi pillanathoz és a történelmi lehetőséghez, hogy lemossa a mocskot a Rákosi rendszer folyamán magára felszedett, meg Moszkvában a Kreml tövében magára felszedett mocskot, és lemosta magáról, mert a vér, és ez a lényeg, ez a történelem nagy fizetőeszköze, a vér minden mocskot lemos. Azok, akik 1956-ban korábbi kommunistaként a mártír szerepet vállalták, kicsit arra emlékeztettek, mint amikor a hétmester lövészében ugye visszamennek a kobolyok, hogy megvédjék azt a falut, és Kálvára nem érti, hogy miért. Tehát, hogy valaki végül egy utolsó gesztussal akkor megpróbálja jóvá tenni a korábban elkövetett bűnöket.